Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma egy olasz esetet hoztam nektek, Erika Ansermin eltűnéséről fogok beszélni. Minden forrás, amit az esettel kapcsolatban találtam, olasz nyelven létezik az interneten, ezért sokat kellett használjam a Google fordítót, valamint kértem segítséget olyan személyektől, akiknek olasz az anyanyelvük, de ettől függetlenül lehet, hogy van néhány kisebb fordítási hiba a részletekben, de próbáltam leghitelesebben bemutatni az egészet. Megpróbáltam felvenni a kapcsolatot Erika családtagjaival, sikerült is üzennem nekik, de még nem hallottam vissza. Ha esetleg megtalálják ezt a videót, és nem szeretnék, hogy ez az interneten maradjon, vegyék fel velem a kapcsolatot, és rögtön leveszem. Ha egyetértenek azzal, hogy a videó fennmaradjon, de vannak kisebb részletek, amelyek nem helyesek, nyugodtan írjanak nekem, és kijavítjuk a hozzászólásokban, akár készítek egy új frissített videót is, de igen. A 70-es években az Ansermin házaspár Hongkongban élt, és ekkor örökbe fogadta két lányt, Erikát, aki koreai származású, és egy másik lányt, aki vietnámi származású. Az apa egy ideig textil import-exporttal foglalkozott, majd elköltöztek Olaszországba. Erika Franciaországban végezte el az egyetemet, majd Németországban tanult. Londonban végezte el a mesterét, majd dolgozni kezdett. 4 nyelven beszél, és 2003-ra egy milánói divatcégnél dolgozott. A sikeres és törekvő, mindig is közel állt családjához, és kicsi, de szoros baráti kört tartott maga körül. Visszahúzódó, csendes lány, eléggé introvertált. Az eltűnés 2003-ban történik, ekkor 27 éves Erika partnerével, Krisztiánnal élt körülbelül már 2 éve Milánó külső részén. A pár középiskola óta ismeri egymást, ha jól olvastam a forrásokból. Nemrég vettek egy lakást Milánó közepén, és ugye költözniük kellett. Április 25-én költöztek volna be az új helyre. Nem csak Erika állt közel a családjához, hanem Krisztián is. A két fiatal a hétvégét mindig a szüleiknél töltötték, Erika a családja Aosztai házában, Krisztián pedig az ő családja Courmayeur-i lakásában. Ahogy mondtam, 2003-ban vagyunk, április 18-a péntek. Erika és Krisztián családjukhoz mennek, úton a házhoz Erika bérelt 2 filmet, a Bloody Sunday-t és egy másik meg nem nevezettet. Április 19-e szombat Erika nagymamájánál Tinánál vacsorázott, ezen a vacsorán jelen voltak Erika szülei is. A lány nagyon jókedvű volt, arról beszélt, hogy nem tudja, kivel menjen ebédre másnap, húsvét vasárnap, ugyanis meg volt hívva a saját családjának a farmházához, ez ilyen tradíció volt náluk, és meg volt hívva Krisztián és az anyukája által rendezett ilyen ebédre. Vacsora után odaadta édesanyjának azt a csekket, amint fizetése volt, és megkérte az anyukát, hogy vigye be a bankba, amikor betudja. A család szerint ez eléggé normális volt. Április 20-a vasárnap. Ahogy felkel, Erika felhívja a barátját, és megerősíti, hogy velük megy majd ebédelni. Az ebéd 1 óra 30-kor kezdődött volna, és azt mondta Krisztiánnak, hogy olyan 1 óra 15 percre ér majd a Courmayeur nevű városban lévő Armitage étterembe. A szülei házából, Aosztából indult el az étterem felé. 12:20-kor visszavitte a helyi Blockbusterhöz azt a bérelt filmeket, amelyeket pénteken vett ki. Krisztián és édesanyja vártak rá, eljött az 1 óra 15 perc, de nem jelent meg, majd mikor eljött az 1 óra 30, elkezdték felhívni, aggódtak, nehogy baleset történt volna a lánnyal, aztán mivel Krisztián telefonja lemerült, ezért az étterem vezetékes telefonját használta, hogy különböző emberekkel kapcsolatba lépjen, felhívta nyilvánvalóan az Ansermin családot, de ők sem tudtak semmit lányuk hollétéről. Még aznap bejelentik Erika eltűnését a rendőrségen, akik meg is kezdik a keresést. Az eltűnés első pár napjában tűzoltók, erdészeti alakulatok, hegyi mentők és önkéntesek eredmény nélkül kutatták át a környező erdőket és sziklákat. Április 21, hétfő, a lány autóját ekkor találták meg a víz felé vezető úton. Ez egy kisváros, mely a 2 hely között van, amiről már beszéltem. Felteszem a térképet a képernyőre. Egy zöld Fiat Pandát vezetett Erika. A kocsi kormányán csak az ő új lenyomatait találták meg, az autót bezárva találták, benne volt a telefonja, pénztárcája, személyes adatai és minden kártyája. Nem találták meg viszont a kulcsait egyik házához sem. Arról nem találtam információt, hogy a kocsi kulcsokat megtalálták-e volna. Aztán hívtak ide kereső kutyákat, akik az autó körül jeleztek, ami arra utalhat, hogy ahogy kiszállt az autóból, beszállt egy másik járműbe. Eltelik néhány nap, majd május 5-én az Ansermin család Aosztai házának postafiókjába megtalálják Erika kulcscsomóját. A ház kulcsai rajta voltak. Nem tudom, hogy a milánói házának a kulcsai is ezen a kulcscsomón voltak, és a kocsi kulcsai rajta lettek volna.
Egyes források azt mondják, hogy minden ház kulcsa ezen a kulcsomon volt, mások azt, hogy nem. Ezt vagy egy olyan személy tette a postaládába, akinek köze volt Erika eltűnéséhez, vagy Erika tette ide vasárnap reggel. Ez arra utalna, hogy önszántából ment el, viszont a család úgy gondolja, hogy megtalálták volna a kulcsot a keresések során. Nem tudom, hogy melyik hitelesebb, arról olvastam, hogy a rendőrség átkutatta úgy a családházát, mint Erika a saját bérelt lakásait, és elvettek onnan néhány dolgot. Remélném, hogyha tényleg átkutatták a házat, akkor benéztek a postafiókba is, te ki tudja. Szóval úgy érzem, a rendőrség tényleg a helyszínen volt, megtalálta volna őket hamarabb. Hiányzott egy piros köppeny is, amit aznap reggel viselt, vagyis lehet, hogy viselt, hisz egy ismerős elment a házhoz vasárnap reggel 11 óra körül boldog húsvétot kívánni. A lány nyitotta ki az ajtót, és a személy úgy emlékszik, hogy ebben a piros köppenyben volt. A család viszont nem tud róla, hogy bármikor is lett volna piros köppenye Erikának, ezért nem lehetünk benne biztosak, de ha létezett ez a köppeny, nem találták meg. A szülei házában megtalálták azt a Cartier karórát, amelynek jelentős eszmei értéke volt a lány számára, ugyanis nagymamájától kapta. Beszéljünk most a nyomozásról, mivel az autót egy magas híd közelében találták meg, ezért persze egyből öngyilkosságra gondoltak, átkutatták a Dóra folyót, de semmit sem találtak itt. A rendőrség megvizsgálta a lány telefonját és laptopját is, több mint 100 embert hallgattak ki az elsődleges nyomozások során. Egy érdekesebb szál, amit felfedeztek, a következő volt. Erika 27. születésnapja körül, ami, ha jól tudom, április 15-én volt, de kevés helyen láttam a lány születésnapját leírva. Ezen a nap felhívta a segélyhívó vonalat, és kérte, hogy szállítsák be a kórházba, ugyanis fél attól, hogy egy komoly betegségben szenved. A hívás felvételén, ami nem elérhető számunkra, hallani lehet, hogy Krisztián, a lány partnere, a következőt mondja az operátornak. Ez a nő őrült, egy fejfájás számomra, kórházba akar kerülni, magyarázd meg neki, hogy ez nem lehetséges. Felteszem a pontos olasz idézetet a képernyőre, mert nagyon furcsán van fordítva mindenfajta fordító által, de képernyőn láthatjátok, ha valaki beszél olaszul, és egy jobb fordítást tud nekünk ajánlani, légy szíves, tegyétek meg. A nyomozók kiderítették, hogy a hívás másnapján elment a milánói kórházba, és olyan teszteket hajtott végre, hogy rájöjjön, hogy HIV pozitív-e vagy sem. Egyes források szerint ezt teljes titokban tette. Mikor innen hazament, elkezdte az internetet kutatni azzal kapcsolatban, hogy hol kezelnek HIV pozitív embereket a városa környékén. Az eredmények az eltűnése után érkeztek meg, nem volt HIV pozitív a lány. Furcsán fogok fogalmazni a következőkben, és bocsássatok meg. Néhány újságcikkben olvastam egy olyan információt, amit nem szeretnék felfedni, mivel nem teljesen hiszek ezekben a forrásokban. De ha ez az információ igaz, akkor Erikának volt oka arra gyanakodni, hogy talán HIV pozitív lehet. Ennyit mondok erről az egészről. A család állította, hogy sosem szenvedett a lány mentális betegségekben, nem volt depressziós, soha nem volt paranoiás, ezért szerettem volna ezt megemlíteni. Igen, lehet, hogy paranoia miatt, és csak valamilyen fajta nehéz időszakon ment át, és erre gondolt. Vagy pedig, ha az információ, amit olvastam, igaz, akkor volt rá oka. Erika nem volt HIV pozitív, de a következő dolgot el szeretném mondani nektek, hogy semmi szégyen nincs abban, ha valaki HIV pozitív. Tudom, hogy hatalmas tabú, és mindenütt jelentős diszkriminációt tapasztalnak azok, akik ebben szenvednek. Fontos, hogy egy olyan közösséget hozzunk létre, melyben nem ítélik el az embereket emiatt, ugyanis kezelés nélkül a várható átlagos túlélés olyan 10-11 év, viszont ha valakit kezelnek, akkor ez a kezelt személynek épp ugyanannyi a várható élettartalma, mint egy nem HIV pozitív személynek. Nyilván a hasonló emberek számára a tünetek megmaradnak és megakadályozzák a mindennapi életét, de ha elfogadóbb társadalomban élnénk, akkor sokkal többen részesülnének kezelésben. A HIV vírusos fertőzés a mai napig a homoszexuális férfiak körében a legelterjedtebb, de nem csak szexuális úton lehet ezt elkapni, bár ez a legfőbb módja a terjesztésének, nem kell azt hinni, hogy csak homoszexuális férfiak például szenvednek ebben. Ez helytelen, és ha ebben a hitben élünk, akkor sokan nem fognak elmenni orvoshoz, mivel nem gondolnak erre, és nem kapnak egy megfelelő diagnózist. 2, abban a hitben élhetünk, hogy a nők nem kaphatják el, pedig nem igaz, és igen, lehetsz heteroszexuális vagy homoszexuális, elkaphatod. Nyilvánvalóan, ha homofób kommenteket látok a hozzászólásokban, akkor egyből letiltom azt a személyt, és akkor is, hogyha bármilyen fajta kéretlen megjegyzést tesztek a HIV pozitív emberekkel szemben. Nem vagyok az ember, akit érdekel, hogy hány embert tiltok le a csatornámról, mert tudom, hogy nagy része a nézőimnek nagyon jó ember, és úgyse tenne ilyet.
Ez csak egy kicsi kitérő volt, térjünk át más olyan információkhoz, amit találtam az esettel kapcsolatban. Szóval néhány nappal Erika eltűnése után Christian elment síelni Franciaországba egy Vivienne nevű nővel, akivel szemben Erika kifejezte nem tetszését. Fiú amúgy síoktató volt, ha jól értettem, és Vivienne ennek az egyik régi ismerőse, és egy adott pillanatban ő megkérte barátnőjét, hogy lakhasson a Vivienne a milánói házukba csak egy rövid ideig. Nem tudjuk pontosan, mi történt, de valami nem tetszett Erikának ebben a szituációban, és ezt kifejezte barátainak, hogy miért ment el Christian erre a kirándulásra, fogalmam sincs. A következőkben 4 pletykáról úgymond fogok beszélni, ezek nem rossz indulatúak, hisz nyilvánvalóan beszélek róluk, csak pletykáknak nevezem, mivel nem megbízható forrásokból származnak, vagyis újságcikkekből, viszont olyan újságokból, aminek nem kifejezetten hiszek, na mindegy. Beszéljünk elsősorban. Volt egy brazil származású férfi, akit egy adott pillanatban gyanúsítottak, vagy a rendőrök kikérdeztek. A férfi csinált valami tetőjavítást Krisztiánéknál, és a 2 fiú fociztak együtt, majd barátok lettek. Állítólag ennek a személynek volt egy garázs, vagy egy tároló egysége, pont annál a területnél, ahol a lány autóját megtalálták. A következő a szökés Svájcba. Egy svájci határőr elmondta a rendőrségnek, hogy miközben határellenőrzéseket tartott, egy Mercedes autóban látta Erika Ansermint. Egy másik nő is az autóban ült, feltűnően szép volt, egyesek úgy gondolták, hogy modell lehetett, és egy nagyobb tetkó volt a nyakán. A férfi ellenőrizte a nők dokumentumait, és ez még inkább erősítette benne, hogy Erikát látta. Ez olyan szempontból lehetetlen lenne, hogy már említettem, hogy minden dokumentumot, útlevelet és szemét megtaláltak a Fiat Pandában. A következő elmélet a megvásárolt táska és a telefonhívások. 2003. júliusában az Ansermin család kapott egy csomagot, amiben 2 női táska volt. Ezek egy cégtől származtak, akikkel Erika dolgozott a divatügynökségen keresztül. Állítólag ezt az eltűnése után vásárolták a lány kreditkártya számával. Ez annak a kreditkártyának a száma volt, amit megtaláltak az autóban. Az eltűnés éjszakáján a család kapott egy telefonhívást, és amikor az apa felvette a telefont, Erika hangját hallotta. Nem vagyok ezekben az információkban biztos, mert nagyon kétséges forrásokból olvastam, de meg szeretném említeni. Ezek között a pletykák között volt még az is, hogy az eltűnése napján, vagy az utolsó hívások között, amit tett, Erika felhívott egy ismerősét. Ez egy török származású férfi volt, akit akkor ismert meg, mikor Angliában tanult. Ha ez igaz, akkor nem jöttek rá, hogy miről beszélhettek, vagy ilyes. 2004. Erika fényképét megtalálták Danilo Restivo számítógépén. Danilo Restivo egy sorozatgyilkos, és róla most beszélni fogok. 1972-ben született Szicíliában. Korán kezdte a csodás karrierjét, hogy mondjuk így, zaklatott nőket, és mikor azok visszautasították, akkor felhívta őket telefonon, és egy olasz filmnek a főcímdalát játszotta. Ebben az olasz filmben arról van szó, hogy egy sorozatgyilkos megöl nőket, és mielőtt megölné őket, mindig egy ilyen dallamot játszik. És ő is úgy érezte magát, mint ez a sorozatgyilkos. Aztán azzal is gyanúsították, hogy több mint 9 nőnek a haját levágta az utcán, mivel volt egy ilyen hajfetise fiatalkorától kezdve. 2002-ben 30 évesen Angliába költözött, Bournemouthba. 2002. november 12-én 48 éves Heather Barnett gyermekei hazajöttek az iskolából, és holtan találták édesanyjukat a fürdőszobában. Kihívták a rendőrséget, és ameddig vártak, egy szomszéd vigasztalta a gyerekeket. Heather varrónőként dolgozott, és a legfurcsább a gyilkossági helyszínen az volt, hogy az áldozat kezében egy tincs hajat találtak, ami nem az övé volt. A gyanú hamar arra a férfira került, aki Heather szomszédja volt, aki vigasztalta a gyerekeket, mikor kijött a rendőrség. Ő persze Danilo Restivo volt. A rendőrség évekig nem tudta bebizonyítani, hogy ő volt a gyilkos, pedig biztosak voltak benne, olyannyira, hogy 6 éven keresztül megfigyelték. 6 év megfigyelés alatt nagyon sok érdekes, hogy mondjam, hogy traumatizáló dolog történt. Egyszer például 2004-ben Danilo elment egy parkba, és a fák mögül leste a nőket. Kesztyű volt rajta, és azt vették észre, hogy a felsője alatt volt még egy felső, szóval mindenből duplát viselt, dupla nadrág volt rajta, dupla felső, minden. Volt nála egy hátitáska is. Ugye megfigyelték, és a rendőrség úgy érezte, valamire készülhet, ezért megállították, és megkérték, hogy mutassa meg, mi van a hátitáskájában.
egy maszkot találtak nála, valamint egy kést. Bár aznap megállították, nem tartóztathatták le, mivel megmagyarázott mindent, hogy azért volt rajta a dupla öltözék, mivel futni ment, ő egy nagyobb darab férfi, és azt mondta, hogy jobban izzad, ha vastagabban van felöltözve. Azt mondta, hogy a kést valamikor a múltban vett, és véletlenül a táskájában maradt. Azt nem tudom, hogy hogyan magyarázta meg azt a maszkot, ami nála volt. Egy ilyen fekete valami volt, aminek csak a szeme és a szája volt kivágva. Annak ellenére se tudták elítélni, hogy több brit nő előjött azzal, ahogy úgy gondolják, hogy Danilo volt az, aki levágta a hajukat. Ez ilyen publikus helyeken történt, ami nagyon összezavaró volt az áldozatok számára. Például az utcán, a mozikban, vagy a buszokon. Egyszer csak észrevették, hogy hiányzik egy darab a hajukból. 2008-ban a DNS fejlődése miatt újra megvizsgáltak egy törölközőt, amit Heather házában találták. Ezen a törölközőn Danilo és Heather DNS-ét is megtalálták, de még most sem lehetett bíróság elé küldeni. Férfi nevét összekötötték egy másik boremonti gyilkossággal is, az eset nagyon komplex, ezért csak röviden beszélek majd róla, de 26 éves Jongok Shint 2002. július 12-én gyilkolták meg. A nő barátaival volt szórakozni aznap, és este 3 óra körül indult hazafelé. Ahogy hazafelé sétált, egy maszkos férfi odalépett hozzá és leszúrta. Ezt onnan tudjuk, mivel a lány egy ideig életben maradt, és elmondta azoknak, akik majd kihívták a mentőket. Sajnos ezután elhunyt. Ezért a gyilkosságért egy Omar Benguit nevezetű férfi jelenleg börtönben van. Ő nevét egy Beverly nevezetű informátor adta át a rendőrségnek, és ez a nő állította, hogy Omarral és néhány férfival együtt volt a gyilkosság estéjén, és emlékszik rá, hogy egy adott pillanatban Omar kiszállt az autóból, majd mikor visszajött, a kés volt nála, és véres volt. Mivel a nő szemtanú vallomása többször megváltozott, és mivel heroin függőségben szenvedett az egész eset ideje alatt, sokan megkérdőjelezzék az egésznek a hitelességét. Közben Omar életfogytiglan tölt le Angliában, de állítja, hogy ártatlan. Azt mondja, hogy a gyilkosság módja olyan, amilyet Danilo Restivo követett volna el. Férfi és az ügyvédei állítják, hogy a Jongok Shin nem talált szúrások nyomai megegyeznek azzal a késsel, amelyet Danilónál találtak. Ezt a hetekben úgy venném, hogy a szúrásnyomok nagyon hasonlóak voltak. Maga biztosan tudom nektek mondani, hogy semmilyen fajta késről összehasonlítva egy sebet, egy szúrt sebet és egy kést nem lehet 100%-osan összekapcsolni őket. Nagyon sok kés van, ami nagyon hasonló, ugye bemeneti sérülést okoz, és ezért nem lehet pontosan megállapítani. Aztán Omar csapata talált egy olyan CCTV felvételt, ami a gyilkosság környékéről származik. Ezen egy Danilohoz hasonlító férfi látható, aki a környéken sétált. Ti döntsétek el, ha szerintetek hasonlít a két személy. Azt is meg kell jegyezni, hogy Danilo gyakran használt az áldozat által is megnevezett maszkot. Helyszínen találtak egy hajcsomót is, ami megint csak Danilóra utal. A rendőrség nem mondta el, hogy ez hasonlított volna arra a hajcsomóra, amit Heather kezében találtak, vagy sem, de ő csak gyanúsított azok számára, akik nem hiszik el, hogy Omar követte el ezt a gyilkosságot. 2010-ben aztán minden megváltozott. Olasz rendőrség egy ideje már gyanúsította Danilót, hogy neki köze lett volna Eliza Claps 1993-as eltűnéséhez. 21 éves volt akkoriban Danilo, és Eliza 16 volt. Eltűnése előtt Eliza többször megemlítette barátainak, hogy a férfi zaklatja, de nagyon jó szívű lány volt, sajnálta, és egy nap, mikor Danilo elhívta, hogy találkozom vele egy templomnál, a lány megtette. Ezután a templomi találkozás után soha többet nem látták őt élve. 2010. március 17-én, szóval 17 évvel eltűnése után Eliza testét megtalálták annak a templomnak a padlásán, ahol eltűnt. A padló alá volt valahogy rejtve, úgyhogy a kutatások során nem találták ezt meg, de most már igen. A brit rendőrség Olaszországba ment segíteni a nyomozóknak. 2011-ben Restivót bűnösnek találták Eliza meggyilkolása miatt, és végre ugyanebben az évben bűnösnek találták Heather meggyilkolásával is. Férfi életfogytiglan börtönbüntetést tölt jelenleg. Nem tudjuk, hogy Danilo Restivo Olaszországban tartózkodott volna-e abban az időben, mikor Erika eltűnt. Sok ennyi információnk van, ha jól tudom, a rendőrségnek is ennyi információ van, hogy csak a fényképét és néhány újságcikket az eltűnésével kapcsolatban találtak meg a férfi kompjúterén. Nem zárnám ezt ki a lehetséges elméletek közül őszintén.
Egy rendkívül gusztustalan férfiról beszélünk, és mindent kinézek belőle őszintén. 2007 egy hosszú betegség után Christian elhunyt, 2014-ben pedig Erikát halottnak nyilvánította a családja. Hogy ezt miért tették, nagyon sok oka lehet, hogy úgy érezték, hogy itt az ideje és valamilyen fajta megnyugvást akarnak, de az is lehet, hogy teljes mértékben taktikai szempontból csinálták, hogy nyilvánvalóan, ha halottnak van nyilvánítva, akkor lehet, hogy az rendőrség másképp keresi, akkor bűnügyi eljárásokat lehet indítani, stb. Nem tudjuk, de ez nagyon gyakori bűnügyi esetekben, semmi furcsa nincs ebben, nem azt jelenti, hogy találtak volna akármit is, és nem is azt jelenti, hogy úgy gondolják, hogy Erika öngyilkosságot követett volna el. Nyilvánvalóan csak nagyon röviden beszéljünk az elméletekről. Az egyik legfőbb elmélet, amire mindenki gondol, az öngyilkosság, ugyanis Erika nem vitte magával azt a karórát, amiről már beszéltem, az autóban hagyta az összes személyes tárgyát. Egy híd közelében parkolt, megkérdezem, hogy nem pont mellette, szóval még sétálni kellett a hídig. Az elmélet szerint ő hagyta a kulcsokat a postaládában, de ezt ugye nem tudjuk bebizonyítani, bár szülei szerint mindig nekik adta a fizetését tartalmazó csekket, az igazság az, hogy ez is lehet esetleg egy jel. Az egyetlen ok, amiért az öngyilkosságot személy szerint kizárnám. Igen, ezek a dolgok nagyon furcsák, bevallom, de aznap reggel felhívta a barátját, és egy pontos időt adott neki, mikor fog odérni. Ha öngyilkos akart lenni, ezt nem tette volna meg szerintem. Nekem ez egy nagyon nagy jel arra, hogy nem követett el öngyilkosságot. Elmondom a következő dolgot, mivel azt akarom, hogy mindenki felfogja. És nem Erika esetéről beszélek, általánosságban beszélek erről. Ha egy eltűnt szeméről kiderül, hogy öngyilkosságot követett el, ez nem azt jelenti, hogy nem kell keresni. Nem tartom pénzkidobásnak azt, hogy a rendőrség megpróbál találni egy olyan szemét, aki elvette a saját életét, és ugye a családja még mindig keresi. A család épp ugyanannyira meg akar találni egy hasonló szerettet, mint egy valaki olyat, akiről biztosan tudjuk, hogy elrabolták, vagy akármi. Nem érdekel, ugyanúgy kell keresni ezeket a személyeket is. Úgy veszem észre, hogy a true crime közösségben van egy ilyen dolog, hogy mikor egy eltűnt személyről kiderül, hogy nagy valószínűséggel öngyilkosságot követett el, akkor így már senki nem akarja megtudni, akkor már nem is annyira rejtélyes, meg nem tudom, nem rejtélyekről beszélünk, valódi emberekről beszélünk, akiket meg kell találni, mivel a családjuknak tudnia kell, mi történt velük, és nyilvánvalóan sok mindenkinek elég az, ha el tudják temetni a szerettüket. Valódi emberekről van szó, nem azt kell nézni, hogy mi a legnagyobb rejtés, hogy csak azoknak nézzünk utána. Csak ki szerettem volna fejezni. Lehet nem vagyok a legjobb kedvemben ma. A következő elmélet az, hogy szabad akaratából elszökött volna, a családja szerint semmi oka nem volt erre, ha nem egyezett volna meg Krisztiánnal, akkor nyugodtan hazaköltözhetett, a hétvégéket úgyis itt töltötte, nagyon szoros kapcsolatban volt családjával, szerintem ez nem is kell megkérdőjelezni, mindig ott volt náluk, együtt ebédeltek, együtt vacsoráztak, stb. 3 másik elmélet van, ezt csak megjegyzem, hogy az, hogy megszökött volna egy idegösszeroppanás közepette, ugye lehet, hogy nagyon paranoiás volt azzal kapcsolatban, hogy valamilyen betegsége van, és köztudott az, hogy az ilyenkorú nők gyakran kezdenek el skizofréniában szenvedni. Erre semmilyen bizonyítékunk nincs, csak meg kell jegyezni, mivel az újságokban is benne van. Aztán az, hogy egy ismeretlen támadó áldozata lett, ez azt jelenti, hogy épp arra járt autójával, lehet valaki megállította, kicsalta az autójából, és valami történt. Aztán a következő az, hogy egy ismert támadó áldozata lett, ez azt jelenti, hogy valaki kifejezetten megkérte Erikát, hogy erre hajtson az autójával, és lehet találkozni akart valakivel, és ekkor történt valami. Ez volt a mai eset, minden információt bemutattam nektek, amit az interneten találtam, és amit elengedhetetlennek tekintettem. Annyit még el szeretnék mondani, ha Erika esetleg nézi ezt a videót, és saját akaratából szökött meg, akkor tudnia kell, hogy bármennyi idő is telt el, sohasem késő, hogy visszatérjen. Eddig sem haragudott rá senki, és ezután sem fog. Családja és barátjai várják haza, bármi gond is lenne, várják haza, senki nem ítéli el. Az a lényeg, hogy visszatérjen. Ha bárki bármit tud Erika eltűnésével kapcsolatban, vegye fel a kapcsolatot az orosz hatóságokkal, a képen látható az elérhetőség, minden elérhetőséget felteszek általában a képernyőre. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok ma. Tudom, elég összezavaró lehetett az eset, és ilyen információ darabokat adtam meg ezzel kapcsolatban, mivel csak ezek elérhetőek. Remélem, visszajöztök a következő videóra is, addig mindig vigyázzatok magatokra, legyetek jók, és találkozunk később. Sziasztok!